Mert fakardott nekem. Na, sziasztok emberek, ez egy Skype PvP-s videó lenne, és itt van velem Herobrine 98 is. Sziasztok! És hát itt pénzre megy a játék, ha össz, akkor kapsz, ha vesztesz, akkor vesztesz pénzt is. Na most, Igen, Kristóf szóval- jöhet a lilára. Jó, várjál, berakom a texture packet, ha már ennyire nem laggolok. Hogy ez a nézők is élvezzék már, hogy valamivel legyen már szebb ez a egész, nem? Hoppá, Ez a megragad. kis játék, amit az emberek annyira Miért nem válaszol? Látlak ám. Jó, az jó, hogy látsz. Na, így már jobb. Így már azért... Mi? Mi a szar? Na, köszi, azaz. Jó. Na, így azért nézők is remélem jobban fogják élvezni a videót. Gyere, Megyek. ott vagyok. Szia! Nekem most benn van a texture pack és nem laggolok. Ó, nekem is benn van. Na, 3, Ó, az a Bencex. 1. Tá, meghaltak mindannyian, mindenki meghal. Eldobta a kardját. Mi a szar? Hát milyen ölések voltak? Hogy ez egy rendesek? Milyen ölések, mondom. Ölés, de süket. Bassza Na. meg. Ja, és hát lesz olyan is, hogy benn lesz Bermuda 7800, mármint most nem mondom ki az igazi nevét, mármint egy Marci! haverunk. Na, ez ki mondta. Jó, nem baj, végül is szereti a reklámot az a gyerek. Na most viszont laggolok. Ott van egy piros gyerek, Kristóf 1001 névvel. Ezt miért teszi? Miért zoomolok rá? Nem értem. Mindegy. Mi? Fenya Zsolt. Mindjárt Le... Jó, Jó? jó, na szia. Jó, na szia apa, oké. Hú, Istenem apám. Na, elnézést. Kivághatod van, nem baj. Legalább apukád is De elvette a videót. Várjál már, ja, benne lesz ő is a videóban. Hogy mi? Felvétel megismétlés. Szütvert. Nekem lehet, hogy lesz Összes Hunger Games-em. honlap. A csatornámat is megnézhetitek. Várjál, gyík. Adok neked egy ja, neked nem. Várjál. Egér kattintás hatás. Nem, ez PNG, mert az jobb, és akkor elnézést, hogy én közben itt állítgatok, csak én laggolok. Kivittem! Levi, gyere, ugráljunk a zöldhöz. Nem. Neked hány dollárod van? Én nekem 36. Úgyhogy nem volt semmi pénzem, mert elköltöttem mindent. Per bal, várjál. Nekem 30. Csak az a baj, hogy nem lehet küldeni, mert nincs hozzá engedélyünk, csak ranggal. De úgy, hogy Steph, úgy képzeljétek el, hogy Steph ranggal. Mi van? Steffe csak? Ezt te honnan tudod? Rollevok. Pityó. Szia. Ja, pityótó? Már 34 dolláron van, de amennyire... Ja, gyere, Levi! Tudod, bevédjük! Van egy ilyen kis helyünk, itt Igen, felmegyünk, és aki jön, az kinyílik. Igen, így jön. Az Jön elején fel a úgy kell elbújnunk, hogy ne tudják lelőni a fejünket nyillal. Persze, igen. Én úgy szoktam el. Jön, verjük. Megölöm! Megöltem! Oké. Oké, felvettem a fakadját. Nagyon figyeljünk, nagyon. Nagyon rohadt. Annyira váratlanul jön. Na, Ja, ki tudunk ugrani az ablakon, és tovább tudunk ugrálni, de most mi nem fogunk. Élvezzétek. Várjatok, emberek. Max FPS. Addig figyelem a terem. Jönnek! Jönnek! Jó, most elment. Remélem, hogy a videó nem fog laggolni. Na, jöjjön az ember, come on. Isten.
Na mi van? Te, tímelünk? Hú, most egyáltalán nem laggolok, most kurva jól megy a gép. Ó, vigyázz! Kinyírtam! Igen. Na, Levi, várj egy picit. Kinyírtam, várj, lementem és kinyírtam. Jó? Nem félsz, ugye? Jó, ott a kulcs az ajtóban, nem azt mondom. Most tudok lebegni. Megütött egy csávó, kinyírtam. Na, itt vagyok emberek, csak... Na, itt volt egy csávó, kinyírtam ott. Oké, Jött egy másik is, az megölte, de az le is ugrott. Jön, ott az elmegy. Jaj, lebegek. Tudom én is. Így a létrán így megáll. Vigyázz, mert szét foglak verni, amikor jönnek. Ú, de jó. Várja. Micsoda nő ez a férfi? Neki csak játék, a szerelem, könnyű lesz. Ja, nem éneklek, mert szar a hangom. Vettem egy horgászbotot. Nem ahogy vettél egyet. Azzal tudod mi a jó? Hogy... Hogy jön egy ilyen gyerek, mint például ez a rohadék, igen, és akkor... Megölted? Nem, ő ölt meg. Ajjaj. Nem vett észre. Meg ketten! Hú, 39 dolcsim van, azért az már nem semmi. Hú, mennyien lassan. Levi, te is meghaltál? Nem, én még élek. 1 HP. Egy maszpalra. Ez az! 1 HP-val megúsztam. Jó, mázlid van. Hát 3 perc is vége a videónak. Mert ugye én nem fogom megvenni a bandikemet azért, hogy ő több percet vegyek fel, mert annak semmi értelme. 10 perc alatt is lehet jó videót csinálni. Nem zárjuk le a videót, vagy még ne? Hát akkor mondjuk, jó. Megvárjuk, hogy még megölöm a spamot. Hát akkor, emberek, gyere ide Levi mellém, itt a spawnon. Gyere oda föl arra a létre. Nem, nézd, itt van, itt vagyok, itt állok. F1-en nézzünk egymásra. Én nem, Levi, gyere már ide mellém. Gyere már ide mellém. F1-en nézd, menjünk meg. De gyere már ide mellém, mert F5-be vagyok. Hú, baj meg. Na, hát akkor, sziasztok, emberek.